Na hát szép télies napot mindenkinek innen a Tiszatóról. Tiszató a Bácsalóki medence. Ha minden jól megy, itt még a tél elején a csukákba belenyúlunk. Hát meglátjuk, mi jön ki ebből a napból. Egyelőre szép idő van, bár hideg van. Aztán a csukák meglátjuk, hogy kabókedvüknél lesznek-e. Na, let's go! Azt nézem, hogy dugig van. Sőt, még nem csak keszeg lehet itt szerintem amúgy. Csak nagyon koszos a vize. Na, dugig van az egész. Azt nézem, ja. Most belefogsz a tetejét. Anyám. A pisztyót is. Igen, ettől koszosabb volt? Ja, senki. Mit csinál? Valami töri a vizet mellettünk el. De hol? Hát most nem látod. De mi, busa? Nem. Valami van. Mert azok például nem is látszanak ki nyári víznél, nem? Mi? Azok nyári víznél ki se látszanak. Látszanak. Igen? Semmi,
is ülnek rajta kormoránok. Nekem az a fa például nincs meg telibe. Az egyek így van. Aha. Hát itt a zavaros víz véget, egy kis okosság van a kezemben. Ami halljátok, hogy az extra kinézete mellett bizony csörgőkkel is el van látva. Van itt pár új márka és új csali itt a szortimentben és a történésekben, meg úgy a közeljövőben lesz még több ilyen csali, és most itt arról beszélek, hogy mi is ez, és hogy is kell ezt használni. De a hogy is kell ezt használni előtt beszéljünk a márkáról. Ugye itt ez a kezemben lévő Yellow Perch Live Target csali, amivel már is mondtam a márkát. Ugye itt a Live Target kínálatában jelent meg, és bizony érdemes szemügyre venni ennek a márkának a vertikális szortimentjét, mert brutál jó színek és brutál jó kivitelek kerültek itt a piacra. Golden Shiner, ugye ilyen különböző keszegimitációk, a Yellow Perch és még Sunfish, és sorolhatnám a különböző halfajokat, de emellett ugye a krómszínű csali is van. Mind csörgővel van ellátva, ugye javarész csörgővel van ellátva, ami ilyen testes, vertikális csali. Ugye a Golden Shinernek ugye van kisebb változata is. Zöld hátul rengeteg szín van, és a Live Target ugye arról is kapta magát a márkát és az elnevezést, hogy ezek bizony brutálisan élethű csalihal és tápláléka limitációk itt a szortimentben, és ezért különlegesen extrák az összes Live Target műcsalik. Különösképp ezek a Vertic csalik is, mert mondom, itt az első pár csalinak a kézbevétele után is brutál kidolgozottság jellemezte az összes kivitelt. Ugye a testes műcsalik mellett ugye ebben a márkában is megjelentek a blade csalik, viszont itt a blade-ek is igazán extra kivitelben kerültek itt a szortimentbe. Itt a Sonic Shot-nak a mikéntjében különböző gram és különböző test mérettel elérhetőek ezek a csalik, holografikus testtel, és mindegyikben egy ilyen tényleg egy élő táplálékhal jelenik meg műcsaliba öntve azt, brutál jó szemkiképzéssel és tényleg brutál jó ilyen holografikus testtel. Szóval érdemes itt szemügyre venni a Live Target újdonságokat, viszont amire még itt kitérek, hogy azért nem csak a Live Targetnek vannak brutál jó vertikális csalijai, mert ugye bizony a mi szortimentünkben is elérhetőek ezek a okosságok, és itt ugye nem mentünk bele itt a fémtestű csalikba, mert azzal hát mondhatjuk úgy is, hogy Dunát lehet rekeszteni. Nálunk egy kicsit extrább kivitelű, ilyen gumitestű vertikális csalik érhetőek el, aminek majd a közeljövőben kicsit fel is boostoltuk a horgait. Látjátok már ezt a narancs kivitelt. Ugye ez egy 20 grammos, de ennek van egy kis tesója, egy 8 grammos változat is, és ugye ebből brutál színsor is elérhető. Na de itt a termékbemutató után mire is jó ez a vertikális csali, és miért beszélek én itt erről? Ugye most egy koszos víz van, egy koszos vizet láthattatok, és azt is kell megpecázni. És itt a koszos vízben ugye sima, szimpla gumicsalik és egyéb műcsalik is ugye nagyon könnyen
hát beadják a derekukat úgymond, és akkor érdemes ezekhez a csörgő és a csörgés mellett a vízben rezgés kiváltó csalikhoz nyúlni, amik ugye a színükkel is felkeltik a halaknak az érdeklődését, de nem ez a fő lényeg, hanem itt tényleg a vízben leadott rezgésük és rezonanciájuk a kulcs. Mert ugye koszos vízben is ezt a fajta csalit észre tudja venni a hal, és ugye táplálkozási ingert tudunk ezzel kiváltani, amíg egy plastik csalival, egy veretés és rezonancia nélküli plastik csalival ezt semmiképpen nem tudnánk elérni. Wobblerekkel el tudnánk, de egy 7-es vízben wobblerrel például nem lehet horgászni, vagy lehet, de nagyon kirívó wobblert kell választanunk, hogy tényleg akár 7-8 méteres vízben azt le tudjuk engedni, és az ott táplálkozó, meg ott lévő süllőket meg tudjuk fogni. Itt ez egy pergető kisokos rész, és a termékek után ugye még arról fogok beszélni, hogy is kell lesz vezetni ezeket a csalikat, hogy is lehet vezetni ezeket a csalikat, mert bizony a vertikális csalik nem csak arra vannak, hogy leengedjük az aljára, és mint egy plastik csalis dzsiget, ilyen fűrészfogas vezetéssel simán csak kettőt beletekerve az ajzaton beontassuk vissza magunkhoz. Ezek a csalik ugye nem csak erre valók, erre is jók, és ez az első változat itt a vezetések között. Leengedjük, hagyjuk, bedobás után leengedjük ezeket a vertikális csalikat az ajzatra, és ugyanúgy, mint egy jighorgot, fűrészfogasan elkezdjük visszavontatni magunkhoz. Ekkor ugye úgy képzeljétek el, hogy mint egy jighorgot, így fűrészfoggal felemeljük, visszaesik, felemeljük, visszaesik, és ezt kell ugye feltérképezve az előttünk lévő medret és vízterületet becsapni a ragadozókat és felkeresni azokat. Viszont ugye ezeknek a másik neve surgebait is, ugye külföldön dívik ez, és itthon is sokan használják erre is ezeket a féle műcsalikat, ugye nem csak dzsigezve az ajzatot úgymond letapogatva, hanem ugye ezek alkalmasak folytonos betekerés és folytonos visszahúzás melletti, ugye hát kapáskicsikarásra. Viszont a surgebait és kereső csali mi voltja miatt ezek a csalik alkalmasak az ajzaton, ugye leengedjük az ajzaton való folyamatos bevontatásra is. Ezt úgy képzeljétek el, meg úgy vitelezzétek el, hogy leengeditek teljesen az ajzatra a műcsalit, és az ajzaton egy folyamatos, de lassú tekeréssel vontatjátok ezeket a vertik csalikat. Ez főleg csukára jó, és én csukára szoktam így alkalmazni ezt a vezetést igazából. És itt is ugye lehet érezni a boton, hogy brutálisan rezeg a műcsali, meg veret a műcsali. Szóval ez a B opció. És ugye kereső csali mi volt a véget, ezzel brutális területeket be lehet pásztázni, és át lehet pásztázni. Ugye tényleg 20 g környéki, 10 és 20-25 g közötti a méretben szoktam én ezeket használni és alkalmazni, és ezekkel tényleg brutál területet nagyon gyorsan át lehet pásztázni. Már vetekszik egy trillel, de ugye ezt a felső vízrétegben vezetjük balinra, de ezek a csalik is, főleg ezek a Live Target blédek alkalmasak a balin pecára is. Ezek a testes műcsalik, én úgy vélem, hogy inkább a süllő és a csuka horgászatánál jó opciók, de mondom, ezek a Sonic Shedek, ezek meg a süllő és balin pecánál jó kis alternatívák itt a Live Target szortimentben. Ugye a harmadik vezetési mód és a harmadik módszer, az pedig itt a vízközti pecánál jön ki. Főleg ilyen 2-3, maximum 4 méteres vízben jó ez. Én úgy gondolom, hogy csukára, mikor ugye a csuka egy ilyen közép vagy közép feletti vízrétegben tartózkodik,
akkor simán, ugye, mivel mutatom ezt is, amennyire a lehetőség adja. Ugye úgy képzeljétek el, hogy van előttetek egy 2-3-4 méteres víz, és ugye bedobás után próbáljátok meg 2 méternél megfogni ezt a műcsalit, hát megfogni, értsétek úgy, hogy a vízben, és a 2 méteres leeresztés után ilyen apró csukló mozdulatokkal ráncsatok egyet-egyet bele. Ilyenkor ugye a 2 méter fölött így a felfele meglibben ez a vertik csali, és ekkor vagy a felhúzás, vagy a felhúzás utáni visszaesés fázisban ugye meg tudnak jönni a csukák erre. Szóval én ezeket a vertikális csalikat ezzel a 3 vezetési módszerrel szoktam ugye vezetni, vagy fűrészfogasan dzsigezve lent, vagy lent folyamatosan húzva, vagy így emelgetve víz közt csukára. Szóval ezek opcionálisak ezeknél a vertikális okosságoknál, és tényleg ilyen koszos vízben sokszor ezek csodákat tudnak művelni. Viszont nyáron ezek a Sonic Shed és a Sonic Shedhez hasonló csalik balinra is tök jó alternatívák, többféle vízréteget megpécézve és bepécézve, de ez egy köviadásnak a savaborsa lesz. Most inkább itt a csukák a célhalak ezekkel, szóval nyugodtan vegyétek górcső alá ezeket a vertik csalikat koszos vízben, és koszos vízben is menjetek horgászni, mert van erre is alternatíva. És mondom, ezzel a 3 vezetési módszerrel próbáljátok meg ezeket életre kelteni, és bizony azok a csukák meg fognak jönni. Próbáljátok ki, ugye a lenti vezetésnek ugye lehet az esetleg baja, hogy elakadtok, de igazából ha megérzitek az ajzatot, akkor ezt azért lehet csökkenteni, én úgy vélem. De emiatt én ugye, ha az ajzaton pecálok ilyen csalikkal, akkor egy kicsit erősebb felszerelést szoktam én is elővenni, mint például ez a 36 grammos Edge. Ezen ugye PL másfeles Seaguard Dulas főzsinór van, annak a végén pedig egy egészen PL8-as Seaguard Grand Max FX fluorokarbon előtét, amivel a nagyobb csukák se okoznak problémát, vagy akár még a harcsák se, mert én harcsás pergetésre is ezt a Grand Max FX PL8-ast raktam föl most már több ízben, és ez idáig lekopogom, hogy jól bírta a gereben fogakat is. Szóval vertikezzetek, mert tök eredményes ilyen koszos vízben. Aztán egy kövi részben szerintem egy süllős adással fogok jönni, aztán valami süllőket elcsípünk, szóval köszi a figyelmet, a kövi adásban találkozunk, sziasztok! Éla! Erről volt szó. Nem is rossz. Nem is rossz amúgy. De eszel vagy iszol? Nem lesz rossz. Szerintem jó hal lett. Én csukára tippelek. Szép csuka. Az igen. Azt a mindenit. Ezzel jöttünk. Jó, ha én eszek, a csuka is esik. Fú, de szép. Hát ez ilyen 5-ös, 4-es. Azt a mindenit. Mint a nagy harcsa, én megmondtam. Fú, de szép. És ismét fekete, azt a mindenit. Fú, de szép csuka. Az igen. Az már milyen. Azt a mindenit neki. Na, hát egyél még belőle. Jó, azt súlyál neked, de... Csuka módra. Igen, betekertem magát. Fú, de szép hal. Tekerti szépen. Fú, de brutál jó kapásra volt neki. Na, egészségedre Béla. Fú, de szép hal. Szerintem, hogy gyerünk oda le a szektorra mindjárt. Akkor a kamera leállt, fotó. Na, az első hal kicsit nagyra sikerült.